Nézzél, Boszkó, mert csak ott a kamera. Hogy is azt mondta, BC kamera érzékeny vagy. Magadra rázd be. Magadra nézzél. Zolika. Füles Maci vagy. Füles Maci? Igen, az vagy. A játékot. Füles Maci? Mi van, Lizus? Kiugat, anya ugat, igen. Gyere csak, gyere. Na, gyere csak. Gyere. Gyere. Ne leskedjél. Gyere. A hámot, majd próbáljuk már rászívni. Szia, életem. Azt hát próbáljuk már, jó? Gyere csak. Csak mert, hogy tudod, jó? Gyere tőlek én. Az Zolika fele fordulja. Mi ez? Mi ez? Igen, azért. Csak ott a kamera, oda néznél. Csak azért sem. Hát szevasz, füles bagó. Szia. Szia. Boszkó. Mi van a gyerem? Boszkóka. Boszkó nagyon-nagyon álmos. Nagyon. Nem mindjárt. Van baj ennek. Mindjárt felkelő. Igaz, Boszkó vagy? Van buli vagy? Nézd már. Bombázik? Ahogy Nézd igen. már oda. Azért most már jóval nagyobb, mint volt. Persze, én nagyon fölülni 2 étet még most. Hát ő most mennyi körül van? 6 hetes elmúlt. 2,5 kiló. 2,5? Hát szoktuk mérni, de Nagyon jó. Hát a házúra... Jó, hát ez mindegy. hát itt a mérettábla, tehát minden olyan 2 naponta neve van. Itt van, hát? Mindenkinek van már neve? Persze. Oda Hát nézd, itt van oda. Boszkó és akkor 2 naponta. Jó, vannak, azt nem szeretem. Tessék? A Simon az micsoda? Jó itt így? Jó így? 2 naponta. Hol 2,50? Hé, leelőzött a csinálni. Boszkó. Nem üljön már a fel. Kis családok részére. Igen. Itt akkor úgy kis Moszkó. Apa, anya, igen. Nincs El lát. vagy itt benne. Ó, nagyon. Megpróbáljuk csak ráépülni. Gyere csak. Közelebb? Gyere le. Nem tudom. Nem kell? Csak azt tudom, hogy jól látni. De szerintem így kell. Mutasd a fejed. Mutasd a fejed. Vigyázz, Muszi. Szerintem ez nem félre áll. De kijön. Mit hoztál? Mit hoztál? Mi van életem? Saját kis fejedet? Vigyázz a kis szemére. Ja? Nem, milyen trendi háme lesz neki. Tegyük csak. Nem mondtam, hogy jobb az, hogyha leteszed. Azt egy kicsit Hát, ez teljesen jó. kicsit beerteni. Hát csak a kis lábot. Kis lábot, hát ide Marci. Hogy? Egyes vagy. Egy csini. Kicsit beljebb lehet. Ó, gyere már ide. Gyere már ide. Meg akarlak simítani. Liza. Igen? De meg akarlak ám simítani. De múltkor már haverok voltunk. Mindjárt. Ja, hát jó lenne neked. Gyere, gyere. Na gyere. Na, Csini a kisfiad, ha? Na, tetszik. Csini? Ez neki tetszik. Vagány, nem? Nagyon jól néz ki rajta. Igaz? Azért, mert ő írsz. Ez olyan jó lenne. Szép. Már több is. Megcsinálják a hamar. Azért, mert tudod, azért szabadon mondja. Na, gyere csak. Gyere Csini csak. vagy. Boszkó. Alika, tudom, te nagyon ügyes vagy a picire, hogy már. Gyere már, Lizát. Gyere már ide. Gyere már. Most keresem. Nagyon játszol. Jó életem. És Oda igen. nem szabad pisírni, Boszkó már. Csak hogy elfeles, fel is nem. Boszkó nem kell kísérni? Ő is meg a taszakodat. Mit volt? Jani is láttad? Ja. Ebből visszafogod. Hát nem csinos. Vagy, de gyönyörű vagy. Ó, Istenem, Gyere. nagyon szép Egy, ő vagy. látta rám, de Illik. semmi. Gyere ide, Boszkó. Igen, Boszkó. Meg kell egy kicsit húzni szívem, állíts már rajta. Majd egy picit
képével. Nagyon hogy de semmi Nem baj. baj, megnéztük. Semmi baj. Egy színi az a- De csinos vagy. Végre jó fény van, nem? Mit csinálod, Maci kutya? Mit csinálod, Maci kutya? Mit De csinálsz? ti mindig alusztok, mikor ide jövünk. Majd mindjárt fölkelnek. Igen, Nézd most a Nézd, hogy ki van fordul. Ez akkor is azt csináltam. Hol vagy idén? Gyere, Lizusi. Látni kell. Gyere fel, Maci kutya. Ezt látni Gyere. kell. Nem Lizácska. bántam a kicsit élet, ne félj. Nem most. Haha, de gyönyörű vagy. Ezt látni kell. Nagyon jó súly van, igen. Nagyon. Jaj, de szép vagy. Mindjárt utána. Szeszemja. Itt vagyok, Lizáska, nem bántam. Ügyes vagy. Jaj, de szép Mama vagy. tereli. A mama, igen. Vigyázz rá. Hol Jaj, van a de kis szép kutyám? vagy. Amikor te mit hoztál? Már egy csont van. Egy csont van. Ó, de jó, köszönöm. Most pisiltad, igen. Most kereste, igen. Azt kerestem. Aha. Jó. Szegényke. Azt kerestem. Semmi baj. Jó van, jó, faszául bele is léptél, kisfiam. Jó, ügyes vagy. Ügyes kisfiú vagy. Semmi baj. Hol van? Na mi Nem van? megy be a szobába. Nézelődünk? Új, de hogy nem megyek a Igen. Igen. Nézelődünk, igen. De már szeret szobába menni, szóval Hello. szeret szobázni. Szia. Nem volt nálunk úgyis ott lesz. Szia. Jó, Istenem. Hát hello. Szia. Ne sem maradjál ki a simiből, igen. Kis Alika, mi van? Ó, nézd Nagyon már, hogy- szép vagy. Szia. Hát szia. Moszkó. Goszkó valamit várjál, most valamit szedett össze. Szia. Nem, az apja, az valami kopizsak jelent. Moszkó, azt tedd le, jó? És Mit addig, csinál? Ez még nagy neked. addig. Azt apának odaadjuk, jó? Apának odaadjuk, jó? Jaj, Istenem. De tündérhámod van. Na, szép a hámod. Ó, Nagyon szó. jó néz ki, követ. Szaladgál már, gyere meg ezt. Ja, csak nekem Csak- jó az, azt mondja, majd én meg... Csak tetszik az neki nagyon. Nagyon tetszik. Azok az arcok. Annyi pisike, aha, csak nem találtuk meg a kutya felül. Ne vidd el apától a izét. Úgy van, jó bevágtad a fejed. Nagyon jó neked. Kutyafaluson kívül pisil mindegy. Igen, mert az órában már érezte, hogy ott kell pisilni, de... Jó. Üdvözlök, köszönöm szépen. Neked még. Na, mit csináltok, Maci? Mi a szíznek? Mi a szíznek, tündérkék? Mi a szíznek? Na, gyere, Gyere, Jézus, Moszkó, megyünk egyet, jó? gyere. Megnézi, hogy esznek. Dehogyne. Gyere, Moszkó. Gyere, babám. Gyere, kicsi. Gyere meg. Azt látom, érzik a kajaszagot. Ó, figyelj mindegyik. Majd Ilyen nézem, hogy tündérkém. össze- Hámos fiú. Hámos fiú. Na, gyertek. Ó. Úristen, azok. Ez a verekedés van. Abban a Boszkó egyből ott van, látod? Aha. Hát ő. Látjátok, hogy nem féltek el, menjetek egy picit arrébb. Mindenki egy oldalról. Aha, támad. nézd csak. Igen. Okosan megoldja Van és esze, körbe van megy. esze, jó, van Nagyon ügyes vagy. ügyesek vagytok. Mindegyiknek van már gazdák? Még a két fiú, fekete kisnál nincs. Igen. Ó. Azért is írtam most esetleg. Tudom, hát küldtem, de... Hát, Valaki tudná nekik, hogy... nem sajnálom. Nagyon szép. Oda jól néz ki a Nagyon van. jól áll neki. És egyáltalán nem zavarja, azt tetszik. Nem. Nem Mi van, Alika? Ali G. Ó, jaj, mondás. Persze, nehogy a másik már meg. Hát hogy nem? Többet tegyen egy pici kockával akár. Igen. Az Alika. Az Alika. Ez gyönyörű. Hogy mondod? És mit mond, hogy mennyit nőtt? Ugye szép. Á, persze. Sokat.
Persze. Tündér, Sokan. nagyon, de minden. Hát a múltkor még ilyen kis bólogató fejű kis baba igen. volt, de most már Alig azért, tudok menni, billegek, de most már azért nagyon. most már jó. Na, képeket Ja, is alig készítem.